Most 18 éves a legnagyobbik lányom, a Flóra, ő van a képen. Én 15 éves voltam. Itt meg az apukájával, ő 16 éves. Én nem is tudtam, hogy ilyen anya leszek, hogy egyáltalán anya. Azért 15 évesen anya, hogy mennyire fogom szeretni, védeni mindentől, meg mindenkitől. Nem gondoltam volna. Aztán nem sokra jött a második baba, sorba jött a harmadik, a negyedik. Milyen jövőt képzeltél el magadnak? Semmiet. Az igazság szerint semmiet. És ugye hát mert a roma asszonyok azért, ugye otthon vannak, nevelik a gyereket, most főznek, takarítanak. 4 éve, mikor először elengedett a párom dolgozni, úristen, ott olyan boldog voltam, hogy ott dolgozok, először dolgozok, de közben a dulasággal is foglalkoztam. Hogy ez már egyébként jellemző itt Zsolcán, hogy többet elengednek dolgozni, amire ki nagyon örülök. Társadalmi felmérések szerint a roma nőket az élet szinte minden területén érik igazságtalanságok. Még a roma férfiakhoz képest is nehezebben találnak munkát, és az oktatásból is hamarabb kiesnek, annak ellenére, hogy jobban teljesítenek az iskolában. A legfájdalmasabb igazságtalanságokat azonban valószínűleg a szülőszobán szenvedik el, ahol amellett, hogy többségük traumatizálódik, még jogsértések is érik őket. Vannak sajnos olyanok, akik nem úgy bánnak a szüléskor sem ezekkel a terhes kismamákkal, akik romák. Minek szül ennyit, van miből eltartani a családi. Hát ez ha bement, akkor ki is, tehát ne akkor ordibál, vagy akkor miért nem ordibált, ha... Mikor megcsináltam. Ha bevetted, akkor jöjjön is ki, onnan ki kell jönnie. Ott vagy teljesen kiszolgáltatva egyedül ott. Amikor én mentem szülni, akkor sem magyarázták el az orvosok, hogy mit fogok kapni, vagy hogy lesz, vagy mint lesz. Semmit nem. Felvilágosítást nem kaptam. Főleg aki első babáját várja, az nem is tudja, hogy mi lesz. Hát szerintem sok hátránya vagy, hogyha roma vagy, hogy mit ejtesz ki a kórházba. Nagyon. Sokat számít. Van olyan, hogy nem is kell, hogy megszólaljál már maga a külsőt elítélnek, hogy látják, hogy te roma vagy. A szülészeti erőszak persze nem csak a roma nőket érinti. Magyarországon a szülések több mint 40%-a végződik császármetszéssel, a WHO által ajánlott 10-15% helyett, és indokolatlanul sok gátmetszést, gyógyszeres szülésindítást is végeznek a kórházakban. Ezek az orvosi beavatkozások sokszor a nők beleegyezése, sőt, akár tudta nélkül megtörténnek, ami nem csak az emberi méltóságot, hanem a betegjogokat is sérti. A roma nők ráadásul társadalmi és anyagi helyzetük miatt nagyobb mértékben vannak kitéve a szülészeti erőszaknak is. Ez adta az ötletet a közösségi dúla szolgálat elindításához. Az volt a koncepciónk, hogy roma, nem roma, nők együtt valamit csinálnak, és ez is végül is egy ilyen közös akció, hogy akkor együtt lépünk föl, együtt beszélgetünk az intézményrendszer tagjaival. Az a feladatunk, hogy ha a kismamát kísérjük, akkor mink azt támogassuk a kismamát ott bent. Ott vagyunk mellette. Ha kell, akkor segítsünk felülni neki, vagy felállni. Masszírozom, vagy akármi, ami neki jó. De viszont én nem szólhatok bele, hogy az orvosok hogy szülesztik meg. A dúlák olyan képzett segítők, akik a szülést megelőző felkészülésben és a kórházban, a szülőszobában is támogatják az anyákat. Hidat képeznek a szülőnő és az egészségügyi dolgozók között. Alsó-Zsolcán az első dúlaképzést 2020-ban tartották. Azóta közel 50 szülést kísértek helyi nők. Ezek közül a legtöbbet Vadász Viktória vállalta, ő ma már a programot működtető Emma Egyesület munkatársa. Na, az igazság, nem nagyon bíztam benne ebbe, mert azért nálunk romáknál nagyon nagy ez a szégyellőség. Azért általában mi nők megosszuk egymással, hogy milyenek voltak a szüléseink, vagy hogy mik a tapasztalataink. Férfi ott sose volt, nem is lesz szerintem. Sokat számít egyébként, hogy helybeli vagyok. Nagyon sok mindent tanultam, amit idáig nem tudtam, maga a szülésről is.
Igen, hát voltak olyanok, amit egyáltalán nem is értettem, de aztán tanultunk, és elmagyaráztak, és gyakorlatban is. Olyan, mint volt ez a lufi téma is, hogy mondták, hogy tágul egy nőnek a mészáj, meg ezekről nekem fogalmam sem volt. Képzeld, elhoztam! Na, és akkor Viki megmutatja, hogy végnyődik el a ményak, és húzódik vissza. Itt van ez a ményak. Azért milyen érdekes, hogy a lufiból ez a nagy labda, ez így kijön, ugye? Mint az anya mélyből a gyerek. Kilőtt! És itt van. Én nem gondoltam, hogy belém nyúl, hanem csak felvette a kesztyűt, ráfújt a fertőtlenítőt, meg rám is, ami nagyon csípett, és olyan hirtelen felnyúlt. Nem mondta, hogy mit csinál, csak tegyem szét a lábam. Ő már csinálta is. És én mondtam neki, hogy ez fáj. Azt mondja, ez fog még jobban is. Viki legidősebb gyereke, a 18 éves Flóra már a 8. hónapban volt, mikor először jártunk Alsózsolcán. Flóra az anyukáját kérte meg, hogy kísérje el a kórházba, mikor megindul a szülés. Tök jó munkahelye volt egyébként, Miskolcon dolgozott, egy tök menő étterembe. Hát féltettem, az az igazság ettől, ami most is bennem van, ez a félelem. Aztán így leültünk közösen. A Flóra, a párjának az anyukája, én meg a párom. Mondtam, hogy oké, ti döntésetek, csak akkor úgy csináljátok, hogy jó legyen, hogy akkor már most jön a baba, hogy teljesen megváltozik az életetek. Meg amúgy én a császártól is félek, mert álmodtam is vele. Végig dönthetsz, hogy beleegyezel, tehát ugye ezbe bele kell egyezned, aláírsz egy papírt. Az lenne a normális, hogy mindent megkérdeznek, hogy mondják, hogy mit csinálnak, megkérdeznek. Ha valamit nem értesz, kérdezz most, mi történik, mi zajlik. Nyilván a rendszernek köszönhetően, meg a születésszámoknak köszönhetően van egyfajta protokoll, ami egy kicsit így az emberség, meg az érzem, hogy nem nagyon fér bele abba a menetrendbe. Így más szülőnőt elkísérni, az tök más, mint a saját gyereked. Most hol fáj? Alsógolja, azt is kenjen. Ma fel vagy? Hogy? És a Benni? Ő még alszik. Jegyen meg azt a jó száj. Hát, tegnap későn aludtál? Hát? Szerintem a hasa fájt. Hát ma 2 hónapos. Lefeküdtem ilyen recsenés. Na most ez mi volt? Meg is ijedtem, nem fel is ugrottam egyből az ágyból. És lejöttem még egyszer, hogy megnézem, hogy ez mi volt, és akkor már tudtam, hogy ez már ma meg lesz. Bementem, megvizsgáltuk, és kérdezték, hogy jön valaki? Mondom, igen, jön, mondom, anyukám is, meg a dúlám is. Azt mondja, jó, akkor bemenjen be a szülőszobára, feküdjön fel, és akkor jöhet. Hívja is, jöhet. Kérdezte is az orvos az egyik, hogy most maga hogy van itt, dúlaként vagy anyaként? És akkor mondtam neki, hát anyaként természetesen. És azt hittem, hogy sírni fogok, hogy rossz lesz, de nem. Azt hittem, hogy rosszabb lesz, inkább úgy mondom, hogy bemegyek a kórházba, de nem. Most hát én már nekem az volt az eszem, hogy minél hamarabb túl legyek rajta, hogy tartsam a kezembe. Igen. Tök elfáradtam én, mintha én szültem volna, mert hogy láttam, tudod, hogy alig bír felülni. És én megfogtam a hátát, már nem is a nyakát, a hátát, mert muszáj voltam így felemelni. Nem nagyon bírt, és felemeltem, és ő nyomott, én meg őt nyomtam. Hogy így nyomjon, és ilyen vizek csepegtek rólam, és hogy én is elfáradtam. Egyébként a roma nők egyébként nem élhetetlenek, tényleg. Ők a jég hátán is megélünk amúgy. De hogy találkoztam egy olyan kismamával is, aki már 6 vagy
7 hónapos terhes, és hogy elment uborkázni, hogy pénzük legyen. Itt nőttem fel, itt van az egész gyerekkorom. Voltak olyanok, amire nem nagyon szeretnék emlékezni, de hogyha így összeteszem az egész gyerekkoromat, jó volt. Szegényesen, mert szegények voltunk, meg nagyon szegények voltunk, de hogy így akkor volt gyerekkorom. Akkor mi sétálunk. Jó. Gyere, Zsanett! Úgy érzem, hogy nagyon sok mindent tanultam, amit tudok továbbvinni is, meg tovább adni. És hogyha ilyen szituációban vagyok, hogy például bemegyek szülni is egy kismamával, tanultam nagyon sok olyan dolgot, amit tudok hasznosítani. És ez jó dolog volt nagyon meg az egész tanfolyam. Volt olyan orvos is, aki leült mellém, és akkor beszélt velem. Kérdezte, hogy működik ez a dúlasság, meg ilyenek, úgyhogy aranyos volt. Az élettársam, ő nagyon támogat ebben, hogy igenis csináljam, végezzem azt, amit én szeretnék, mert ő látja, hogy én ezt nagyon szeretném csinálni. A környezetemben lévők ezek meg még jobban örülnek neki, mert ugye ők félnek, hogy romák, meg hogy nem úgy bánnak velük, és akkor nagy segítség nekik azt, hogyha van köztük egy ilyen, vagy egy dúla, aki segít nekik ebben. Egy kísérésre jöttem haza már a kórházból, taxival, és akkor ugyanezt felvetette nekem a taxis, hogy csak roma nőket kísérek, és akkor mondtam, hogy én idáig csak roma nőket kísértem, de hogyha megkérne egy nem roma, hát nő ő is, szülőnő, miért ne? Mert nem roma? És akkor mondtam, hogy Úristen, tök jó, amit csinálok. És mondtam, hogy igen, tényleg jó. És egyébként, ha felkérne egy nem roma, szívesen. Hát miért ne? Egy kínaival is elmennék. De tök mindegy, érted? Hát nő. Bőrszintől megkülönböztetve, hát tök mindegy, milyen színe van, vagy milyen származású. Ugyanazt fogja átélni. Már gondolkodtunk egy ideje így a dúlaszolgálat kiszélesítésén, mert azt gondolom, hogy egy ilyen program egy helyben csak itt a közeli településeken max működhet, tehát hogy nagyon messzire a dúlák nem tudnak elutazgatni. Úgyhogy ez lehet szerintem, hogy megyünk más helyszínen, más megyékbe is kialakulnak ilyen kis dúlaszolgálatok, és akkor megyünk képezni Mikivel.